Nyilvánvalóan ehhez az is kell, hogy ne csak a VDSZ szolidaritásban, hanem a VDSZ szövetségben is a vezetést visszavegyük, hiszen tudjátok, hogy a VDSZ szövetség az egy másik történet, ott benne a GYESEP, a GDSS, meg ilyen 3 egészségügyi szervezet, de hát ott ugye olyan alapszabály volt, hogy gyakorlatilag a tagdíj negyed részét odautaltuk. Hát nem fogjuk. Már most sem utaljuk, le van tiltva, nem utaljuk oda, és nem fogjuk.